Sziasztok! Engem úgy hívnak, hogy Sándor Stella. És most ebben a videóban egy slime gyurmát fogunk elkészíteni. Kell hozzá ragasztó és egy slime gyurmát fogunk elkészíteni. Kell hozzá egy tál, milyen befogjuk. Két kanál, mert mi ketten vagyunk. Mi most mosogatót használunk, de lehet sampont is. bármilyen. Csak most mi mosogatót fogunk, meg is kell hozzá. És elsőnek tegyetek bele lisztet. 3 nagy kanálig. Igen. Hagyjad ezt. Itt vagyunk, 3 nagy kanál lisztet. Már lehajtom. Kb. Ilyen nagy kanál, ilyen legyen. Ilyennel 3-at. 1. Várjál meg az a liszt. 2. Úgyhogy úgy csináljátok, hogy És 3. annyi mosogatót vagy sampont rakjatok bele, amennyi slime-ot készíteni fogtok mi. Mi sem sokat fogunk, ennyi elég lesz. Mi? És most így néz ki. Félek, hogy ki ne öntsön. Most így néz ki, nekünk ilyen Sárga lesz. igen, mert ez citromos mosogató. Ami kell vele mosogató. Tudom. Így, hogy egyben legyen. Erre. Várjatok, fog megütszik. És mikor teszitek bele a mosogatót, ha még kell, akkor azt egybe tegyétek, mert így nem fog. Érted? Értem. Jó? Jó? Mondom ezt nekik, úgy csinálják, hogy egyben legyen. Ilyen kicsi szlámot akarjuk te. Most nekünk ilyen kicsi slime kell, nem kell olyan nagy. És most még kavarjuk. Addig el szeretném nektek mondani, hogy majd ezzel a videó alá írjatok kérdéseket, mert hogyha fogtok írni kérdéseket, akkor csinálunk egy feleszhagynás videót. Szerintem lehet belisztolni a ragadsz. Szerintem kell. És mikor összevettük a kanát? Várjál meg. Mikor összekevertétek, de ne nyújj bele még. Mikor összekevertétek, akkor így fog kinézni. És kell még bele liszt, hogy ne ragadjon. Mert én adtam bele lisztet, addig te pihenhetsz. Majd nem vagyok elfáradt. Jó van, de majd én most folytatom. Akkor ezt még kavarni kell, mert azért amúgy ilyen slime gyurmát csinálunk, mert nem kapunk már sehol se slime-ot, se slime ragasztót. Gondoltunk, hogy megcsináljuk ezt, mert ehhez van minden. Csak a bunkban sincsen már se slime ragasztó, vagy valamilyen ragasztó. Hát igen, voltunk minden boltban, csak nem volt már sehol. Se slime ragasztó, így nem kérdeztünk csináljunk ilyen. a Plutótól. Még az ragad, nem? Még egy kicsi liszt. Már is adom. Nem elég. Ebből is 3 kell, és ha nem nagyon ragad, akkor 3 kicsi, de nekünk most egy kicsit kell. És így pontosan lesz. De mindegy, milyen színnel csináljátok, hogy Milyen színe? Hát az mindegy, hogyha mosogatóval csináljátok, az is jó, most mi mosogatóval csináljuk, meg lehet igen, csak tusfürdővel. mindegy, milyen sampon, hogy milyen színe, az mindegy. Csak hogy legyen sampon. Ez már jó lesz. Akinek például nincsen... Bocsánat. Hát akinek nincsen mondjuk sampon vagy valami, Hát de mindenkinek van otthon, szóval lehet belerakni.
Szóval lehet belerakni ilyent is, meg kicsit még ragad. Annyi elég. Nem, ezt még rá kell rakni. De ne önts már. Nem, csak ide teszem vissza. És még meg kell izén a vízbe, még kavargatni, hogy ne ragadjon. És ezzel játszatok, meg minden, ne hagyjátok csak ott hagyni, vagy a szobátokba, vagy az asztalon, vagy bárhol ott hagyni, mert akkor meg fog keményedni, azt dobhatitok ki. Jó, én is volt teszem ezt el. Meg ezt amúgy mi azért csináljuk nektek, mert szeretnénk, hogy nektek is legyen szlámotok, ha nem találtok. Ez ilyen slime. Igen, szlámgyúrma. Nem olyan, mint az hát a boltba szoktátok venni olyan szlám, mert ez szlámgyúrma. Ez gyúrma. Várjon, elveszem ezt. Csináltunk volna slime-ot, hogyha lett volna ragasztó. Csak nem találtunk sehol. Meg slime sem. Szóval itt van a kis slime gyúrmánk, De ha akartok, frisztollal is be lehet színezni. hát hogyha fog rá, mi még nem próbáltuk. Na, szóval, ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornánkra. És szóval írjatok a kommentben kérdéseket. És ne hagyjátok csak ott, ha leteszitek, mert el fog keményedni, és Meg akkor minden. dobhatitok el. Na, szóval még egyszer elmondjuk. Ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. És mi rossz kommenteket nem kérünk. És írjatok kommentbe bármilyen kérdéseket, Mert- és akkor lesz felesz vagy más videó. Sziasztok! Sziasztok!